Műsorunk támogatója a Hargita népe. Köszöntöm a kedves nézőket, ez itt a Székely Konyha. Az utóbbi két évben nagyon sok konyhán forgattunk, nagyon sok érdekes és értékes emberrel ismerkedhettünk meg, és örömmel tapasztaltuk, hogy Székelyföld gasztronómiája fellendülőben van. Ezekből láthatnak most válogatást. Most egy epres, ordás, egyszerű süteményt fogunk készíteni, gyorsan elkészíthető, ugye májusi szezonhoz illő. Azért kezdjük a süteménnyel, hogy addig, amíg sül a sütemény, addig elő tudjuk készíteni a leveshez valókat, és lesz egy főétel is. Tehát mi jár hozzá? Mondjuk el, hogy a hozzávalókat azok számára, akiknek nem, tehát akiknek nem tűnik ismerősnek ez a recept, hogy pontosan mi is kell? Nem kell sok hozzávaló ehhez a süteményhez. Ugye az alapja az orda, legalábbis az a piskóta része, ami amúgy nem piskóta, hanem egy ilyen krémes állagú sütemény lesz. Liszt kell egy kevés, buzadara, cukor, tojás, vaníliás cukor, vaj, és a tetején van a lényeg, vagyis úgymond az tetejét én találtam ki, hogy így legyen. Epres, bazsalikomos, gyümölcsös, ilyen kicsit zselatinos hatású tető lesz rajta. Ez nagyon érdekes, mert hogy én azért süteményben még bazsalikomot nem nagyon tettem, vagy nem voltam ennyire merész, de valószínűleg jól fog együtt hatni, mert hogy mind a kettő erős. Igen, én az utóbbi időben sokat párosítottam ezt a kettőt, nagyon szeretem. Salátába próbáltam ki először, és utána gondoltam, hogy sütire is lehet, süteményre is lehet tenni, és nagyon finom lesz tőle. Tehát nekem nagyon ízlik, legalábbis. Ajánlani tudod, én meg nagyon kíváncsi vagyok. Mit segíthetek? Hát arra gondoltam, hogy esetleg az epret feldarabolod, addig én az ordát megtöröm. Jó, jó. Kockákra vágjon? Vagy nagyobb hogy darabokra kell nagyobb darabokra azt vágni. Jó. Jó, ezt oda teszem neked az ordának. Adom a kést is. Jó, veszek én egy kés magamnak. És akkor körülbelül, tehát kockára mondod, hogy hát legyen. A négybe is vághatod a nagyobbakat, a kisebbeket kettőbe. Jó. De ez díszítésnek lesz számva, ugye? Nem igazán díszítés, mert ezt meg fogom karamellizálni a cukrot is, akkor belekavarjuk az epret a serpenyőbe, belerakjuk. Egy kicsit olyan lekvár állagú lesz, tehát mint egy kocsonya. Gyümölcskocsonya, értem. Igen. És akkor közben mondd el nekünk, hogy akkor hát egy fél kiló ordából, ugye? Igen, itt lehet egy picivel többet vágtam, de igazából... Ennek nincs jelentősége, attól függ, hogy mekkora a tortás, a tortaforma, ugye bár. És tudom, hogy anyuka is, vagy szeretik a gyerekeid a sütiket? Hát a nagyobbik, Ákos, ő szereti. Ez úgy van, hogy szerintem a süteményeket a korral jár, azt szerint szeretik meg, tehát ahogy nőnek, úgy egyre inkább. Ami kicsi volt, addig egyáltalán nem ettem, most meg már ő kéri, hogy süssek a különböző neki ízeket, mint igen, hogyha később szoknák igen, meg igen, a gyerekek. Igen. Az enyém a palacsintát szereti. Hát azt általában elég sok gyerek kedvence. Kedveli. Igen. Jó, tehát akkor az ordát morzsolod. Igen. Ezt a kamerának talán kell mutassuk meg, hogy ilyen pici aprókára kell morzsolni. Azért kell összemorzsolni, hogy ne maradjon darabosan benne a süteményben. Végül is az se baj, hogyha vannak darabkák benne, vagy maradnak, aki főleg, aki szereti az ordának az ízét, az intenzív ízét, de igazából összetörve sokkal krémesebb állaga lesz a süteménynek. Hát az orda ugye tavasszal jelenik meg, és akkor azért is gondoltam, mert ilyenkor a legfinomabb szerintem. Úgyhogy... Igen, a friss orda. Igen, igen. Nagyon sokan irigylik külföldről, hogy nekünk van ilyen ordánk, mert sehol nem lehet kapni. Igen. Például Budapesten nem tudok helyet, ahol ordát lehetne vásárolni, és azért ez egy nagyon finom alapanyag tud lenni. És az ezeken kívül meg milyen süteményeket szoktál? Hát én nagyon sokfélét, mert nálam ez a sütemény úgy van, hogy én minden héten sütök legalább egy süteményt, nem tudom, ez ilyen függőség. Igen, egy idő után biztos, hogy az igen, ember... Hiányérzetem van, hogyha nem hogy házi sütemény. Igen.
Ha megvan az oldal összetűrve, és akkor bele tesszük a tojást, igen, tojásokat egyenként. Igazából ennek a sütinek az elkészítése túl nagy, nem komplikált, mert még a tojást se kell felverni, szétválasztani, minden hozzávalót, amit felsoroltam, kivétel az eper és a bazsalikon, a tálba összekeverjük, tehát, és akkor meg is van az alapja a süteménynek. Hozzáadjuk a cukrot, közben mondom, hogy... Igen. Mennyi cukrot teszünk? Tehát 3 tojás ment eddig bele. Én 5 evőkanál cukrot ajánlok ehhez. Igazából, aki édesebben szereti, vagy ahhoz van szokva, ugye régebben, kicsit édesebben készítették a süteményeket, de igen, a cukornak lejárt. Én kevésbé édesen szeretem, úgyhogy mindig olyan mérsékelten használom. Nem is lesz egy olyan túl édes sütemény, hanem olyan kellemesen ehető. Ehető, igen. Igen. És igen. Akkor hozzáadjuk a vaníliás cukrot is, ez most éppen ilyen bourbon. Igen, én ezt jobban kedvelem, intenzívebb az íze. Igen, igen. Igazából a sorrendnek nincs jelentősége, hogy... Melyiket mikor kezdjük, melyiket mikor tesszük bele, hozzá. Értem. Nagyon... És akkor vajat, azt mennyit teszünk? 7 deka vajat ír, de tulajdonképpen vagy hozzá 7 deka vajjár, de most, hogyha 10 lesz belőle, vagy 6, az se probléma, tehát igazából... Tehát akkor itt lehet merészen, ránézésre, szemre. Igen. Nem lesz a... Hozzáadom a lisztet, abból nagyon keveset teszünk, csak 2 evőkanál körülbelül. Hozzáadok egy kevés búzadarát. A búzadarát azt lehet helyettesíteni daráldióval, darálmandulával, ki amilyent, amit szeret jobban. Most már elkészült, ugye mond az alap tészta, úgyhogy szerintem a sütőt be is begyújtatom. Hány fokra tegyem? 190 fokra. 190-re, jó. Mondjuk most egyelőre 30 percre fogom tenni, de utána majd be lehet még állítani, és így. Jó, és akkor most kivajazom a sütőformát. Igen. Beletesszük a tölteléket. Nem muszáj ilyen kapcsos sütőformát használni, de én ez nagyon azért szeretem. Praktikus, mert utána egyszerűen levehető. Belekanalazzuk ebbe a formába mindent ezt az ordás tölteléket. Elsimítjük. És mennyi idő kell neki sülni? Hát úgy 30 percet sütjük, így jön magába a teteje nélkül, a gyümölcs nélkül, és akkor utána kivesszük. Még egy kicsit rátenjük a gyümölcsöt, és akkor még vagy 10 percet sütjük. Most elkészítjük a tortának a gyümölcsös részét, a tetejét. Ehhez cukrot karamellizálunk a serpenyőbe, egy teljesen száraz serpenyőbe. Hát ízlés szerint a cukor mennyiségét ki mennyire édesen szereti. Picit felemelem a lángot, hogy gyorsabban karamellizálódjon. Pár percet kell várni. Megkaramellizáltuk a cukrot, és akkor bele rakjuk az epret. Ezt kérem szépen. Nem kell megijedni, egy picit össze fog törni a gyümölcs a cukor és a meleg hatására természetesen, de picit összeforgatjuk. Akkor berakhatjuk most a tortát, amíg az eper sül. És akkor 30 percet bent lesz a sütőben, ez közben már fel is olvadt ez a cukor, nagyjából. És akkor hozzá rakom a keményítőt. Tehát látom, hogy azért nem főződ nagyon meg az epret, hogy maradjon Igen, maradjon friss. Darabos egy kicsikét. Még azért fog ez összetörni most, hogyha a keményítőtek, mert hogy eddig nem kavartam szándékosan. És milyen keményítőt szoktál? Bocsáss meg! Most ez éppen kukorica keményítő, de étkezési keményítőt is szoktam használni. Tehát annak, mikor, ha milyen van,
igazából sokkal praktikusabb, mint a liszt sűrítésre, mert nem bogosodik, nincs meg az a veszélye, hogy csomókba fog megmaradni mondjuk akár egy levesnek a sűrítése esetén, vagy egy mártásnak az elkészítése, ezért is nagyon praktikus. És akkor elzárjuk, utána tesszük hozzá az apróra vágott bazsalikomot, annak igazából az a én fel is szerepe, tartozom. Hogy hát ez gyönyörű ez a bazsalikom. Ízesíti az ekres micsoda krémet. Illata van. Micsoda illata van. Hát aki nem szerette eddig a bazsalikomot, azért próbálja ki, mert nekem is az egyik kedvenc fűszerem. Ez az illat. Most már így óvatosabban kavarom, hogy a maradék eper darabok ne törjenek össze benne. Meg is mutatnám a nézőknek, hogy hogy néz ki. Ez még ki kell hűljön, és utána lehet szeletelni, és utána lehet tálalni. Igen, ez egy olyan torta, ami igazából akkor érdemes levenni a tortának a karimáját, amikor teljesen kihűlt, hogy ne essen szét, kicsit fel van ragadva az oldalán, látszik ez a gyümölcsös rész, és akkor, amikor teljesen kihűlt, akkor szépen szeletelhet. Kíváncsi vagyok, hogy milyen a hagymaleves, mert én is szoktam készíteni, de pori hagymát nem mindig szoktam beletenni. Mi jár a francia hagymalevesben? Mi a francia hagymalevesben hagymát, pori hagymát, egy pici fokhagymát, sót, borsot teszünk bele, húslé alapvével öntjük fel, liszorásra csináljuk, ami nálunk ez különleges, mert általában itthon mindig sűrítéssel, tejfeles sűrítéssel csinálják. És hogy mondtam? Liszorással. Liszorással, tehát igen. Egy pici lisztet rászórunk majd a végén van, a tetejére. Nem a végén, amikor lepirítjük a hagymát, akkor szórjuk rá meg lisztet, és úgy öntjük fel alaplével, és ettől más, így van, és más az a hagymalevesünk, mint a habart levesek. És ez régóta van étlapon, ez a francia hagymaleves? Elég régóta, körülbelül 6 éve van az étlapunkon. Szeretik is a vendégeim. Szokták kérni akkor. Igen. Uh-huh. A fehér hagymát azt apróra vágom, a poré hagymát meg csikokra, vagyis hát karikára. De ez szinte szétfőnek, ugye? Majdnem igen. Uh-huh. Az is a lényege, hogy szétfőjen ez a hagyma, a másik meg megmaradjon. Julien, már egyszer hallottam egy szakácstól, hogy Julien módra, tehát, hogy... Vékony csíkok, így van. És azt nem is kell sokat főzni, ugye? Nem, ez hamar megvan, azért is van az étlapon ilyen kajáink, azért is vannak, hogy minél hamarabb, minél előbb elkészíthetők legyenek. És akkor mindig frissen készítik, így tehát van, amikor így van, így van, frissen van. Már meg is kapják ezt a leskét. Teszünk egy kis pórihagymát is bele. Ezt én közben megkeverem, de nem gond. Köszönöm. Megszórom egy picit lisztel. Most kell akkor lisztel megszórni. Igen. Ezt úgy hívják, hogy lisztszórással készítjük ezt. Ezt én ott tanultam, igen, nem habarással, hanem lisztszórással. Teszek egy kis provenci fűszerkeveréket belé, ettől francia hagymaleves a francia hagymaleves. Hogy ilyen kakukkfűves? Igen, ez ilyen háromféle fűszer, kakukkfű, oregano, bazsalikom. Ezzel megszórom, és megvárom, hogy egy kicsit liszt hűljön le, és akkor felöntöm. Hús alapléve. Uh-huh. Tehát azért mégiscsak tartalmas, nem hagyma és víz, hanem hús alapléve. Igen. Tartalmas étel. Ez hogy körülbelül meddig kell főzni, hogy ez megfoguljon? 5 percig maximum. Mert hamar megpuhul, mert a hagyma attól, hogy
le lehet dinszelve, vagyis üveges le lehet pirítva, attól hamarabb fő. Letesszük a fokhagymát. A végén? Igen, igen, igen. Jobban kiadja az ízeket a fokhagyma, hogyha a végén tesszük le. Értem. És nem lesz csípős tőle? Ne. Nem, mert nem teszünk sok fokhagymát, épp csak az ízéért tesszük bele. Hogy... És mit gondol az itthoni vendégkörről, hogy mennyire kedvelik az ilyen különlegesebb ízeket? Vagy mennyire szoknak rá? Az az igazság, hogy az itthoni vendégkör előre idegenkedik az ilyenektől. De utána, amikor már megkóstolják és rájönnek, hogy jó az íze, akkor egyre többen kérik. Tehát visszatérnek, igen. Hogyha valaki már igen. evett, akkor visszatérnek. Igen. Lassan kész is van a... Kicsit főzzük is. Addig előkészítem a zsömlét. Ezt megnézem, hogy úgy kell. Levágjuk a tetejét. Felemeljük. Most már azért itt is mindent meg lehet venni, mint Magyarországon, kellékeket, vagy hozzávalókat, ugye? Tehát, igen, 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 igen. Előre kicsit gondba voltam, hogy vajon meg lehet-e venni itt is a dolgokat, de... Tehát például provanszi fűszerkeveréket. Meg lehet kapni. Azt is meg lehet már nyugodtan igen, találni. Igen, igen, igen. Most már itt is mindenféle fűszer, mindenféle... mindent meg lehet találni, ami ottan. Ez elég sok volt. Mennyi? Két deci? Másfél deci körülbelül, igen. Hú, de szép lett ettől. Hát én szoktam otthon készíteni, teljesen másként, hogy őszinte legyek. Tehát tejet igen. Például egyáltalán nem, de nem tudtam, hogy mitől lesz ilyen szép a színe. De akkor a tejtől. Miért a nem tejszín, vagy miért nem tejföl? Azért, mert a zsíros, a tej az nem zsíros, és akkor nem jó az egészséges életmódhoz. Értem, hogy azért, hogy egy kicsit könnyebb legyen így tőle van, a leves. Van, a szint megváltoztatja, az ízét is egy kicsit megváltoztatja, de nem zsíros. Értem. Hú, milyen jó illata van. Isteni. Nagyon-nagyon isteni. Ezt én is Magyarországon láttam, hogy Cipóban kínálják a levest. Fokhagyom a kémlevest is, Cipóban szokták kínálni, és a hagymalevest is. Fogjuk neki most rögtön a főitelnek. Egy nagyon könnyed nyárias főitelt választottunk, mert ugye itt a tavasz spenótnak itt van az ideje, akkor használjunk egy kis frissességet, meg gomba, akkor csináljuk meg. Tehát csirkemán filét fogunk használni, azt ott be fogom vagdalni egy kicsit, tehát felszúrom, megtöltjük majd a kamambertet, tehát azért használunk kamambertet a tőtelékes sajtnak, mivel hogy egy lágy sajt, és amikor megsül, akkor teljesen folyékony lesz, majd meglátjátok, amikor kettőbe vágjuk. És hozzá teszünk gombát, amit előre lepirítottam egy kis hagymán. És mitől ilyen az illata? Vajtól. Tehát vajon volt lepirítva. Vajon volt lepirítva a hagyma meg a gomba is. Ezt jól tudni. És akkor csirkét azt bevágjuk. Most megtanulom tőled, hogy kell csirkét tölteni, mert sose tudom. És mindig kifolyik nekem otthon. Hát ezzel aztán meg pláne vigyázni kell. Jaj, hogy így csinálják. Igen, mert a kamembert az egy olyan sajt, hogy tehát kifolyik nagyon hamar. Tehát mielőtt elérte a 80 fokot, akkor már folyékony állapotban van, és arra ügyelni, hogy ne vágódjon ki egyik felőse. Tehát egyszerűen késsel csak igen. Egy kis bevágunk, rést csinálunk egy kis rést. Még egynek, ennek viszont már az lesz. Jó, kicsit megnyújtjuk, és akkor összekavarjuk a kamambertet a gombával. Kézzel összekavarjuk. Már a sajt nézd, ahogy a melegtő megy rá, már folyik a sajt szét. Már rólad szét.
Nem nagyon, csak egy picit, már úgyis majd. És akkor utána kezded, csirkét ezt megnyitod, meg így egyenként belapocsgatni. Csinálhatom a másikat? Persze, meg kérlek szépen. Mert így jól látni, de lássuk, hogy otthon én meg tudom ezt. Jól, jó, de jól vele kell gyömöszölni, jó mélyre. Nem megy, megy ez. Meg lesz az. Nem olyan nehéz, mint amilyennek látszik. Tehát sokszor a, úgy gondolom, a háziasszonyok inkább félnek az ilyen dolgoktól. Ez biztos. Mert vannak olyan ételek, amelyeknek marra neve olyan ijesztő, hogy az ember azt képzelné, hogy úristen, ennek jobb, ha neki se fogunk, mert biztos nem fogom megcsinálni, nem tudom megcsinálni, de annál egyszerűbb, tehát mindegyik. És beszórjuk, megkérlek egy pici sóborssal szórt be, légy szíves, mert nekem gombás a kezem. Jó. Azaz. Túlsó oldalát is. Jó, és az a lényeg, hogy tehát nagyon lassú tüzön kell sütni, mivel hogy nincsen kipotyolva, kiklofolva a csirke, egyáltalán meg van vastagon, tehát nagyon lassú tüzön kell sütni. Tehát otthon is háziasszonyok is megcsinálhatják úgy, hogy veszik a serpenyőt, tesz egy kis vajat bele, megpirítja a csirkének mindegyik oldalát, tehát kapjon egy kicsi pörzsréteget, utána beteszi a tepsibe és beol a erbe. Addig, amíg süt, időközben majd elkészítjük a rizset. És mennyi ideig kell sütni körülbelül? Tehát változó a csirkétől, olyan 15 perc. 15 tehát 5 perc a roston, 10 perc a lerbe. 150-160. Nagyobbra nem, tehát 150-160-an nem, mert akkor más sajt kifolyik belőle. Így is kifolyik, nem kell megijedni, mert valamennyi úgy is ki fog folyni belőle, de nem az összes. Jó, a rost az fel van forrósítva, tehát most azért csináljuk roston, mert nekünk ez így egyszerűbb, de otthon meg lehet serpenyőbe is akar sütni. Jó. Egy nagyon pici olajat teszünk alá. Tényleg csak egy picit. Picit szétkenjük. Jó, és tehát rátesszük. Tehát serpenyőbe csak úgy megpirítani, persze, két persze. Oldalát annyi kell. Két oldalát. Jó, időközben ez még sül, akkor csináljuk meg a spenótos rizset. Egy kis vajat megolvasztunk. Most a rizset azt megfőztem külön, tehát azt mindenképp a spenótos rizshez meg kell főzni, mert ugye elég hosszú idő, azt nyugodtan tessék kavargatni. Mindenki úgy tartja, hogy drága vaj, de sokkal, tehát megéri a vajjal főzni. Maga az ízére akar, mikor. Jó, egy picit megóvat teszünk bele fokhagymát. Kavargassad, légy szíves. Tehát ez rendes alapja a fokhagymának. Igen. Jó, az, ha egy picit megpirult, akkor rádobjuk a megvágott spenótot. Értelek. Jó, ezt kevered, most egy picit megmozgatjuk. Jó, kérem ide azt a te picit. Jó, és amikor megpirult, most összefonjad, akkor megpirult, akkor meg kérlek töltsön egy pici tájszínt. Itt a tájszín, még egy picit varrunk, hogy menjen ki a nedvesség, tehát essen össze teljesen. Jó, és amikor látod már, hogy pirul, most jöhet a tájszín, töltheted. Remélem a nézők. Jó, bátran. Bátran? Jó, elég lesz, köszönjük. Azaz. Ez egyszerű, hosszaszemű rizs. Pontosan. Elő van, sóval elő van főzve. És így hagyjuk legalább 2-3 percet, hogy készüljön. Hogyha úgy látjuk, hogy nem elég a tájszín, akkor még teszünk. Mi is beleönteted az egészet, mert még elég száraz. Mi felénk nem nagyon szokás a rizs, tehát inkább a pityóka, úgymond azt, amit inkább használnak. De egy nagyon változatos, tehát egy változatos étrendet lehet összehajtani belőle. Jó, ez kész is. Leállunk a csirka, amíg meg. Kész is lett, akkor tálaljunk. Picit megpróbálok a közepére rakni. Hogy? Most ami maradt a tábla, azt én megkóstolom, azt mert az összes kollégád azt mondta, hogy ez annyira finom. Hozom a csirkét is. Bocsánat. Ez isteni finom ez a rizs. Picit megvágjuk ferdén. Jó. És ami még különlegesség, arról nem beszéltünk eddig, adok hozzá cékladekvárt. Cékladekvárt? Mellé. Hát egy kicsit különlegességnek számít ez most már tényleg. Tehát a céklát megveszed, megfőzöd, mikor megfőtt, akkor leleszeled, és egy kiló céklához egy fél kiló cukrot megkaramellizálsz,
beleteszed a céklát, a reszelt céklát, egy kis citromhéjat, citromlevet, és összefőzed egy oldalú, úgy, mint egy lekvárt pontosan. És ezt egy csirkéhez akármikor teheted. Csirkéhez amúgy is olyan így jó, az van. Édes, finom. Meg a tejszín az elviszi. És ezt honnan tanultad? Ez is kintről jött. Ez is amúgy kintről. Igen. Jó étvágyat kívánok hozzá. Kedves nézőink, ez volt a Székely Konyha, táplálkozzanak tudatosan, és keressék a helyi termelők termékeit. Minden jót kívánok, tartsanak velem a továbbiakban is, viszontlátásra!